Dr. Stephanie Barnett telefonja, hagyjon üzenetet. Hello, Steph, megint én vagyok, Howard. De ha ráérsz pénteken, ehetnénk valamit nálam. Anyám fantasztikus marhasültet készít. Majd csörög. Howard voltam. Ettem náluk sültet, jó omlós. Esetleg bemehetnénk a hálószobába? Nagyon jó ötlet, mivel ott van ágy, és én eléggé ágypárti vagyok. Dr. Stephanie Barnett telefonja, hagyjon üzenetet. Hello, megint én vagyok. Csak szeretném jelezni, hogy megnövekedett a létszáma a pénteki vacsorán. Betty nénikém és Elliot bácsikám is idejönnek Palm Springsből. Ja, és ha bárki kérdezné, félig zsidó vagy, anyai oldal. Szia, majd hív. Howard voltam. Nem kéne szólnod neki, hogy nem érdekel téged? Hagyjuk most abba, és hívjam fel most rögtön? Az Istenért, ne! Ó, Leonard? Dr. Stephanie Barnett telefonja, hagyjon üzenetet. Hello, megint én vagyok, Howard. Az unokatesómik is ide repülnek Fort Lauderdale-ből, hogy megismerjenek. Tudjuk, hogy inkább étterembe megyünk vacsorázni. Mondd meg, hogy az olajfaligetbe megyünk. Van odaszóló kuponom az újságból. Nem megyünk az olajfaligetbe, mama! Az uraság fel akar vágni a vörös homárral. Visszahívlak, ha megbeszéltük a részleteket. Howard voltam.